a beteg mellkasának közepét kell határozottan, tempósan és folyamatosan nyomni. Semmi mást. De ezt egészen a mentő kiérkezéséig. Ilyenkor ugyanis az történik, hogy a beteg jelenleg nem működő szíve helyett tartjuk keringésben a vért a testében, ami biztosítja az agynak a vérellátását, és ez az egyetlen módja az agyhalál állapotának elkerülésére. Ezért ilyen esetben minden más előzmény, sérülés, egy esetleges következmény másodlagos, hiszen a kórházakban gyakorlatilag mindenféle sérülés, betegség gyógyítható, egyedül az agyhalál állapota nem visszafordítható. Ezért inkább okozzunk sérülést újraélesztés közben, vagy végezzük netán hibásan, mint hogy el se kezdjük ettől való félelmünk miatt. Persze inkább végezzük jól, mint hibásan, ehhez ez egy érdeklődő számtalan helyen kaphat segítséget. Például a saját Logikus Elsősegély nevű YouTube profilomon is vannak 2-3 perces kis videók, amiből bárki megismerheti a legfontosabb betegvizsgáló módszereket, és a legnagyobb, legsúlyosabb állapotok nagyon egyszerű kezelését. Volt-e olyan már a praxisodban, hogy mindazt, amit megtanítottál, valaki tényleg tudta alkalmazni és életet mentett? Igen, kivételes helyzetben vagyok, mert miközben a szenvedélyemnek élek, és az elsősegélynyújtást népszerűsítem, amerre csak tudom, és az újraélesztés technikáját igyekszem minél több embernek átadni, ez alatt a tanulóim közül is jó páran tudtak már életet menteni, amikor erre szükségük volt. Tették ezt a tanfolyamon hallottak, látottak, és begyakoroltak alapján. Néhányuk izgalmas történetét egyébként a weboldalamon is olvashatják az érdeklődők, és Kalocsa környékiek biztosan fognak találni közöttük személyes ismerőst. Ők jó példája annak, hogy a józan paraszti ész vagy gondolkodás néha felülírja a szigorú szakmaiságot. És gyakorlatilag általuk elmondhatom azt, hogy bár a választott hivatásom is az életmentés, mert évtizedek óta mentőzöm, de így a szabadidőmben, a pihenő napjaimon, akár alvás közben is menthetek életet közvetve a tanulóim által. Ez óriási ajándék az életemnek, és hogyha esetleg ezzel fölkeltettem valakinek az érdeklődését, és szeretne szórakozva tanulni, az annak pedig a közösségi oldalaimat tudom ajánlani, Facebookon, Instagramon és Pinteresten is megtalálhatóak, nagyon egyszerű, rövid, napi kis tippek, trükkök az általános rosszul létek ellátására.